Sziasztok gyerekek! Kaptam egy levelet a neten, és azt írja egy illető, hogy mi a teendő akkor, hogyha valakinek zátonyra futott a párkapcsolata, az élet megmutatta, hogy teljesen működésképtelen, de az illető még mindig ragaszkodik hozzá ehhez a rosszul működő vagy működésképtelen párkapcsolathoz, és minden létező rossz megtörtént már, ami csak megtörténhet, de ő ezt akarja, és a rokonsága szeretné elvinni pszichológushoz, hogy az adjon neki tanácsot és segítséget, de ő nem akar pszichiáterhez menni, ő ezt így akarja folytatni, és félti a családja, és aggódnak érte, és érthetetlen, hogy ő ragaszkodik a kapcsolathoz, noha normál esetben fordítva kellene lenni, és a másiknak kéne ragaszkodni ő hozzá, és mit tegyenek, vigyék el szelíd erőszakkal pszichológushoz, ahová ő nem akar menni, vagy pedig nézzék-e tétlenül, hogy tönkre teszi magát, és majdnem beleőrül ebbe a rettenetes szenvedésbe. És úgy általában hol van az a pont, ahol már be kell avatkozni a másik ember életébe. És hát nagyon érdekes volt ez a levél, nagyon jó kérdést feszeget, és a válaszomat rögtön a végével kezdtem, hogy az én szabadságom ott végződik, ahol a másik ember szabadsága kezdődik. Tehát ezzel a definícióval tudom megmondani, hogy hol kell, illetve hol lehet beleavatkozni a másik ember életébe. Én azt mondom, hogy segítséget nyújtani akkor kell, ha a másik ember kéri, vagy a felajánlásomat elfogadja. Jézus senkit nem gyógyított kéretlenül, mindig ő hozzájöttek, és őt kérték, hogy segítsen. Ő nem tukmálta rá senkire a segítségnyújtását, hiszen még a sült galambot se szeretjük, hogyha valaki úgy hozza és úgy tömködi a szánkba. Mindenki maga szereti fölfedezni azt, hogy hű, de éhes vagyok, de jó lenne valamit tenni. Hű, ott egy sült galamb, de jó lenne azt megszerezni, és akkor az emberben vágy van, és be akarja fogadni. Amit az emberre úgy erőltetnek rá, arra az ember ösztönösen elhárítással reagál és elutasítja. Tehát nagyon szerencsétlen dolog bárkire rá erőszakolnunk vélt jó szándékból a segítőkészségünket, mert a pokolba vezető út is jó szándékkal van kikövezve. Ugye ember embernek szenvedést mindig a jó nevében és mindig a rossz ellen küzdve okozott. Vagy ha kéri valaki a segítségnyújtást, vagy ha fölajánlom és elfogadja. Persze nem kell 5 percenként fölajánlani. Fölajánlom neki, figyelj, segíthetek valamit. Ő azt mondja, kösz, nem? Akkor, ha ő beleőrül, akkor ő ezt döntötte, de ez nem legalizálhatja az erőszakos föllépést, ami ellen ráadásul ugye még jobban ellentartanak, és csak még jobban belefeszül az illető a saját helyzetébe. Köztudomású, ugye a népnyelv az mindig bölcs, hogy azt mondják, hogy ha valamelyik szülőnek nem tetszik a lánya udvarlója, csak agyon kell dicsérni, és akkor egyből bizalmatlan lesz iránta. Ha tiltják, akkor biztos, hogy csak azért is hozzá fog menni feleségül. Na most a párkapcsolat zátonyra futásánál, illetve tönkremeneténél volt egy nagyon érdekes kérdés, volt egy ilyen nagyon érdekes dolog, ami el volt rejtve ott az egyik mondatban, hogy hát ő ragaszkodik a kapcsolathoz, noha normál esetben pont fordítva kellene lenni. Tehát az illető úgy látta, hogy valaki odaadó és szereti a másikat, és akkor a másik pedig nem, és mégis
az odaadó ragaszkodik a másikhoz, és ez természetellenes, és ez nem így van jól, fordítva kellene lenni, és ez így érthetetlen. Na most, ha az ember ellenben reálisan gondolkodik, akkor rájön, hogy minden kapcsolat az egyensúlytalanság miatt bomlik fel. Tehát amelyik kapcsolatban az adok-kapok nincs egyensúlyban, valaki többet kap és kevesebbet ad, akkor az a kapcsolat egyensúlytalan lesz, és minden egyensúlytalanság törvényszerűen felszámolja önmagát. Ugyanakkor azt is leszögezhetjük alapelvként, hogy mindig az ragaszkodik a kapcsolathoz, aki az adott kapcsolatnak a haszonélvezője volt. És mindig az akar szabadulni belőle, aki annak a kapcsolatnak a nettó vesztese volt, aki valamilyen szempontból többet adott és kapott. És itt nagyon félrevezetnek minket azok a megszokott sémáink, miszerint ugye az a jó feleség, aki főz, most vasalt, takarít és vasalt ruhában jár a férje, és az a jó férj, aki hazadja a fizetését, és a többi, és a többi. Ugyanis a hiánynak az az alapja, hogy a jót és a rosszat elválasztjuk egymástól, az egységes mindenséget jóra és rosszra osztjuk, a jót azt ugye magunkba akarjuk vonni, és magunkba akarjuk szívni, és azt megtartjuk magunkban, a rosszat azt el akarjuk tolni magunktól, és magunkból is ki akarjuk söpörni. Noha a mindenség az bennünk van, csak azt a részét, amit mi rossznak tartunk, azt ugye árnyékban van bennünk, és azt nem látjuk. Na most a hiányból fakad a vágy, ugye? A hiányból fakad a vágy, hogy amit mi nem élünk meg a mindenségből, amilyen principiumot nem élünk meg, arra a lelkünk hiányzik. És ugye az egyik rész az, hogy arra is vágyunk, amit jónak tartunk, ugyanakkor az meg, ami árnyékban van bennünk, amit meg rossznak tartunk, az hiányzik belőlünk. Ezért van az, hogy sokszor annyira érthetetlen módon kapcsolódnak össze párok, és annyira érthetetlen módon alakulnak életesemények, mert amikor valaki a mindenségből egy principiumot nem él meg, akkor kívülről kell, hogy találkozzon vele, hogy kerülő úton létrejöjjön a teljesség. Éppen ezért, ha valamire valakinek szüksége van, a lelkének szüksége van, akkor ellenállhatatlanul vonzódik ahhoz, és öntudatlanul keresi azt, hogy megélhesse a mindenségnek azt a principiumát, amit ő önmagában eltakar és árnyékvilágban tart. Lehet ez akár az önzés is és az érdektelenség is, és akkor ő, mivel ő a mindenségnek csak azt a felét, hogy jaj, én önfeláldozó vagyok, jaj, én jó vagyok, jaj, én odaadó vagyok, és a másik fél lábon jár, a másik felét nem használja, akkor ugye kívülről kell neki ezt megtapasztalnia, és akkor végül is ő az, aki kap a másiktól, nem pedig a másik, aki esetleg hát önző és közömbös, és ő neki nincs hiánya. Tehát ugye félre tud vezetni minket az a dolog, hogy hát nagyon sajnálunk valakit, hogy ő miért ragaszkodik egy kapcsolathoz, de az alapelv az mindig egyszerű és mindig tiszta, hogy aki a haszonélvezője, az ragaszkodik egy kapcsolathoz, és hogyha látjuk, hogy valaki ragaszkodik egy kapcsolathoz, akkor az biztos, hogy nem ok nélkül. Senki sem önmaga ellensége. Mindenki azért ragaszkodik valamihez, mert neki, a lelkének, a szellemének valamilyen szempontból szüksége van rá. És ilyen szempontból lényegtelen, hogy mi az, amihez ragaszkodik, vagy milyen principium, vagy ezt mi jónak vagy rossznak tartjuk. A lényeg az, hogy a haszonélvező ragaszkodik, és aki menekül egy kapcsolatból, az biztos, hogy őt ott valamilyen szempontból kihasználták. Még hogyha az első pillantásra másképp is néz ki.
Tehát én azt javaslom, hogy semmiképpen ne vigyék erőszakkal pszichiáterhez az illetőt. Nagyon nagy lelki erő kell ahhoz, hogy az ember végignézze, hogy valakit szeretek és szenved, és természetes, hogy ösztönös az emberben az segítőkészség, de ezt kierőszakolni nem lehet. Ha az illető nem áll úgy hozzá, és nem fogadja be, nem nyílik meg neki, akkor nem lehet, ahogy Jézus sem tudta a názáretieket meggyógyítani, mert ők nem nyíltak meg neki, és azt mondtak, hogy mit akar ő itt, az ácsfia, hát ez ahogy lehetne a messiás. Jézus nagyon szuverén volt, ugye nem tört az életébe bele, szóval 13 éves korában, amikor elkódolott Jeruzsálemben, amikor ugye a Tóra vizsgát kellett neki letennie, akkor is ő azt mondta, hogy hát atyám dolgait kellett cselekednem, és mit én azért maradtam el. Amikor ugye a kánai mennyegzőn az édesanyja ott biztatgatta, hogy na hát már tegyél már csodát, mert elfogyott a borok, és azt mondta, hogy mi között hozzá, hát ez az én dolgom. Tehát ő nem tűrte a beleszólást, hát az előző filmben már emlegettem, Péter, aki ugye le akarta beszélni a kereszthalálról, hát őt meg rögtön azt mondta, hogy távozz tőlem, sátán. Pedig ugye, hát a segítő szándéka azt is lehetett mondani, hogy milyen jó lett volna, hogyha Péter megfogja, és a tanítványok, és akkor őt elviszik Jeruzsálemből, és inkább fogva tartják, jaj, csak nehogy szegény meghalljon. Jó szándékból borzasztó dolgokat lehet tenni, és igyekezzünk visszafogni magunkat. Ha kér valaki, és felajánljuk, és elfogadja a segítő szándékokat, akkor segítsünk, akkor van rá esély, hogy befogadja, de aki nem kéri, vagy nem fogadja el, azt hagyjuk békében, hagyj élje meg azt, amire az ő lelkének szüksége van. Ha ő neki arra van szüksége, hogy szenvedjen egy egyoldalú kapcsolatban, akkor úgyis addig fog csak szenvedni, ameddig immunis nem lesz rá. És amint immunis lesz rá, akkor megszabadul, és akkor adjunk hálát a Jóistennek, hogy a kereszthordozása véget ért. Sziasztok gyerekek! Hello.